Havas csodák. Over the ground lies a mantle of white, a heaven of diamonds shine down through the night. Two hearts are thrilling in spite of the chilling, the weather. Love knows no season, love knows no climate. 10 óra van keleti idő szerint. Ez az időjárás csatorna. Nézzük, milyen idő várható karácsonyra. Úgy tűnik, az Egyesült Államok egész területén a napsütötte Kaliforniától egészen New Yorkig napos, enyhe idő lesz egész hétvégén. A hóimádók számára rossz híreim vannak. Idén fehér karácsonyuk legfeljebb álmaikban lehet. Jól van, Póla. Vegyük át még egyszer. A templomnál találkozunk Jimmel. 10-kor, aztán Jim kimegy a reptérre az édesanyádért. Jim behozza anyót, leteszi a country klubnál, még feldíszítjük a templomot. Közben már javában próbál a vonos négyes. Aztán jönnek A vendégek. 3:49-re a nevem már Mrs. James Edward Franz. Várj csak! Isten hozta Bowling Greenben. Stacy, Paula és Jim. Ugye megmondtam. Mint egy film díszlete. Hűha! Na jól van, szedjük ki a cuccokat. Egy kis kápolna a fák közt. Karácsonyi esküvő, jó? Tökéletes. Most már az. Igen. Koszorús lányom. Majd viszonzom a szívességet. Hát az nem a közeljövőben lesz. Veled is meg fog történni, ha készen állsz rá. Ja, csak hogy én nem olyan vagyok, mint te. Te bármit akarsz, azt el is éred. Ez már gyerekkorunkban is így volt. Mi többiek szinte csak sodródtunk utána. Hát ideje abba hagyni a sodródást, édes. Fogd a lapátot és evezz. Ó, nézd! Kolcsák! Hát nem gyönyörű. Ezek ludak. Hogy képesek úszkálni a vízben? Éghideg lehet. Vastag hájréteg védi őket a hideg ellen. Hé, sziasztok! Szia! Á, híres vőlegény. Itt van, hát. Hello, Polka! Hello, Jimka. Ó, kösz. Na, milyennek találod a várost? A réginek. Alig várom, hogy kinyalvalássalak, jót fogok röhögni. Nem olyan biztos. Jim, ezt nézd meg! Kolcsák! Hát nem gyönyörű? Hóesésben még szebb lesz. Ez Kentucky, édesem, nagyon ne számíts havazásra. Majd meglátjuk. A helyedben feltenném a hóláncot. Az egész ház a magáé. Karácsonykor nincsenek sokan. Mindenki otthon marad, vagy havas helyre utazik. Karácsonykor a népek havat akarnak. Chicagóban rengeteget havazik. Hát, nálunk más a helyzet. Jenningsben még sose havazott. Mióta én élek, nem. Ezért jöttem ide. Jennings, Louisiana. Bev. Richmond, Virginia. Anya, boldog karácsonyt! Kivetted a fagyasztóból a pulykát? Igen, nem felejtettem el. De egyébként nem pulyka, hanem liba. Nem lesz ennek jó vége, érzem. Idén én akarom vendégül látni a családot. Felnőtt vagyok, van már saját lakásom. De amint nem tudod a nem túl magas írói honoráriumodból fizetni a lakbért, úgyis hazaköltözöl. Lula nénikéd is velünk ünnepel. Hé, nem hülyéskedsz, ez aztán a hír. Feltételezem, remekül elbeszélgettek majd Lulával. Ő is arra pazarolta az életét, hogy olyan buta álmokat kergetett, amikhez nem volt elég tehetséges. Fel fogod hívni az apádat, hogy boldog karácsonyt kívánj? Hát, ha felhívod, boldog karácsonyt kívánok neki. Fiam, 8 év eltelt. Valamelyik őtöknek meg kell tennie az első lépést. Utál engem. Dehogy utál, csak mást vár tőled. Tudom, én is tőle.
Csinálja, amit akarsz, csak légy szíves, ne próbálj főzni, majd én megcsinálom a karácsonyi vacsorát. Nem akarom, hogy elszúrt. Sütőtepsid van? Remélem, azért tepsid van. Hát persze, hogy van tepsim, anya. Mit képzelsz rólam? Hello. Halló, William, Sonoma? Igen, az. Hál' Istennek, nyitva vannak. mindig. Sütőtepsit tartanak? Természetesen tartunk. Nagyszerű. Esik. Remek. Chicagóban és a középnyugaton esik. De nyugaton, Los Angelesben és Kalifornia nagy részén, mint mindig, most is süt a nap és enyhe az idő. A Los Angelesieknek idén is enyhe karácsonyuk lesz. Északnyugaton ilyenkor általában száraz az idő, most sem esik. Seattleben és környékén süt a nap, az évszakhoz képest meleg az idő. A legalacsonyabb nappali hőmérséklet 15 fok körül várható. Ahhoz képest, hogy karácsony van, elég meleg az idő. Sötét van, még alszom. Már karácsony van. Még alvás van, este lesz karácsony, aztán megint alvás és karácsony. Most alvás van. Igen, miért keltél fel? Mert fáztam. Jól van, gyere, bújj mellém. Nyitva a szemed, érzem. A télapó nem tud majd megtalálni, azért, mert nem leszek itthon. Emiatt nem tudsz aludni? Ott hol leszel? Átviszlek az apádhoz. Megbeszéltük. Az is az otthonod, és ez is az otthonod. Igen, de úgy volt, hogy veled karácsonyozom. Igen, de apa azt akarta, hogy vele légy. Ezért elment a bíróságra, hogy megváltoztassák a dolgot. És ha ilyesmi történik, a bíró elküldi az új címet a télapónak. Ez a törvény. Fel foglak hívni, ígérem. Mindig én keltelek fel karácsony reggel. Aggódom, érted? Ha nem vagyok itt, elalszol, és lemaradsz róla. Ezért fel foglak hívni. Rendben? Rendben. Na jó, mindjárt jövök, kicsi. Rohadj meg, Csó. Los Angeles, Kalifornia. Pilar és Miguel. Térjünk vissza a keleti partra, jelentős változások láthatók. Úgy tűnik, nem tudom, mit mondjak, fogalmam sincs, hogy mi ez. Keleten hófelhők Baltimore, jelentek meg. Maryland. Nem tudom, honnan kerültek ide, de hát december van, ez nem meglepő. Warren, hol vagy? Ez egy rémálom. A tárgyalás jól ment, de át kellett variálni az utamat. Gáz volt az O'Hare-en, tudod, a szokásos, az idő. Azt mondják, ez csak egy kisebb hószálingózás. Nem tudom, senkiből nem lehet egyenes választ kihúzni. Karácsony van, minden járat foglalt. Megpróbálok tovább utazni, de nem biztos, hogy sikerül. De karácsony van. Már tavaly se voltál itthon. Tudom, szíve. Nagyon bánt a dolog. Hello. Egy viszkit jéggel és egy kozmopolitent. Ez mi volt? A pultnál állok. Mert várólistán vagyok. Figyelj, ki kell kapcsolnom a telefonom. Nem tudom, hogy meddig leszek még itt. Lehet, hogy csak estig, vagy talán holnapig. Igyekezz a télapó előtt ideérni. Egy különleges meglepetés vár a falat. Jó, oké, leteszlek, szia. Sokáig vártál rám? Egy életen át. Egy kozmopolitán és egy whisky jéggel. Még valamit? Nem, köszönjük. Rendben. Nézzük, hogyan változott a helyzet. New Yorkot elérte egy hideg front, lehűlt az idő. Nagyobb mennyiségű csapadékra lehet számítani. Floridában általában enyhe az idő még ilyenkor is, most azonban ott is alacsonyabb a hőmérséklet. Luke és Lula.
Lula néni? Tudom. Korán érkeztem, korán. Féltem, hogy sokáig tart az út, nem akartam elkésni, hát korábban indultam. 10 órával korábban? Nagyon hosszú az út. Csak 6 mérföld. Az mi? Egy sütőtepsi. És ez mire jó? Sütni. Akkor jó nevet adtak neki. Nagyon hideg van, nem akarsz behívni? De nem akarsz bejönni? Dehogy nem. Ez egy barátom lakása, én vigyázok rá. Amolyan ideiglenes megoldás. Vigyázz, lépcső. A házat az 1700-as évek elején építették egy dombra. Ez az egyik legöregebb építmény a Mississippi vidékén. És valaha ez volt a legnagyobb cukornádültetvény az országban. Talán az egész világon. Ma már csak pihenni járnak ide az emberek. Felerősödött a szél. Van a közelben étterem? Szeretnék enni valamit. Igen, a Winnie's. Csak 2 sarok. És remek a konyhájuk. Ha inkább itt maradna, szólok Kennynek, hogy készítsen valamit. Nem kell, az étterem is jó. Szóljon, ha kell valami. Állsz, csodálod a havat, az orrod majdnem lefagy, a tél csak móka, tudja minden eszkimóka. Törődj bele, még egy hópihe sincs sehol. Az idén nem lesz fehér karácsony. Na ne, nincs hó, ez galátság. Hová mész? A csizmámért és a hólapátért. Leülök a járda szélére bömbölni. El kellene egy kis segítség. Elnézést, hogy megvárakoztattam. Köszönöm. Azt hitte, itt majd a teraszon iszogathat a napsütésben, igaz? Hát kár, hogy rossz az idő. Nem zavar a szél. Honnan érkezett? Chicago környékéről. Ott én is éltem egy darabig. Winnetkában. Nagyon gyakran visszavágyom, de és komolyan. Mi az oka, hogy eljött? Egy pasi. Mi más? Egek. De jó képű volt. Ó, Istenem. Érte bárhová elmentem volna. De aztán egy nap, tudja, eltűnt. Még egy árvacetlit se hagyott. Megszeretünk valakit, ott van velünk, az életünk része lesz, aztán egyszer csak eltűnik. Ahogy a kedzsőnök mondják, plaisir d'amour ne dure qu'un moment. A szerelem gyönyöre csak pillanatnyi. Chagrin d'amour dure toute la vie. A fájdalom egy életen át tart. Hogy ez milyen igaz? Kér egy pohár bort? Nem, köszönöm. De kérek. Rendben. Hóembert építünk a réten, ráfogjuk, hogy ő a lelkész, azaz én. Jaj, Stacy, ez csodaszép. Igen, de a country klubba kellett volna vinniük. Még megpróbálhatom utolérni a szállítót. Nem probléma, tiszteletes úr, csak tegye le hátul, majd mi délután átvisszük. De jó ég, de hideg van. Igen. Becsuknál valaki utánam az ajtót? Majd én becsukom. Jó vagy. Istenem, Stacy, férhez mész. Úgy tudom, a mennyasszony egy kívánsága teljesül. Tudom is, mi az. A koszorús lány is kívánhat? Persze. Miért is ne? Oké. Nem mondd el. Nem fogom. Jó, Anna. Jó. Ó, Istenem! Hihetetlen. Jaj. Tökéletes. Az ilyen helyek, mint ez, annyira elszigeteltek. Sehol egy ablak, nem tudni, hogy hány óra és hogy hol vagyunk, mintha egy lakatlan szigetre vetődtünk volna. A világ közben halad tovább, és mi ketten itt vagyunk, egyedül. Hogy lehet, hogy egy ilyen érzékeny és jóképű férfi még nem nős? Még nem találtam meg az igazit.
Segíthetek? Igen, szobát szeretnénk. Van egy dupla ágyas szabad lakosztályunk. Megfelel a hölgynek? Tökéletesen. A világ több táján is szokatlanul hideg az idő. Észak-Afrikában, a Közel-Keleten havas eső esik. Ez a rendkívüli időjárás. Csináljunk hóembert! Építsünk hóembert! Jól van, megyek. Gyerünk, menjünk ki a kertbe! Csinálj hóembert a nappaliban. Oké! Az ég szerelmére, mások még alszanak. Mi? Te mit művelsz? De azt mondtad, lehet. Mit mondtam? Mi ez? Hó! Milyen hó? Honnan hoztad? Hogy honnan? Kintről! Mi? Hol? Los Angelesben? Hihetetlen. Mi a csuda? Au! Au! Na várj! Most elkaplak? Vigyázz, mert elkaplak! Hát gyere csak, hóembert csinálok belőle! Na gyere! Elkaplak! Nagyon úgy tűnik, hogy nem az évszázad, hanem az évezred legnagyobb hóviharának vagyunk tanúi. Maradjanak velünk, a reklám után visszatérünk. Mi a franc folyik itt? Hó San Diego-ban? Jég Houstonban? Figyelem, mindjárt kezdünk. Oltári, írja a szövegemet. Ez a meteorológus valami Joey. Találkoztál már vele? Nem, az alagsorban dolgozik. Képzeld, Florida Keysben havazik. Florida Keysben még sose esett hó. 10 másodperc. Mi folyik itt? Siess, kezdünk! 5, 4, 3... Billy Grogan vagyok, hello. A keleti parton az összes reptéren késnek a gépek. A Loganen 2 óra, a Kennedyn 3 óra késésre kell számítani, az O'Hare-t lezárták. Északnyugaton, Washington államban is erős havazás várható. Tehát... Ha Seattle környékén vannak, és azt tervezték, hogy elutaznak, ne tegyék, maradjanak otthon, és nézzenek minket. Szia, Billy! Mi van a súgógéppel? Jézusom, ezt nézd meg! Hidegfront Marokkóban, Madagaszkárban és Malajziában. Mindenütt havazik. Körk, leállt a súgógép, ott álltam, mint egy hülye. Hol a szövegem? Mondtam már, Joey-nál, a pincében. Beszélnem kell vele, ez egy időjárás csatorna, ez hatalmas szenzáció, nem szúrhatjuk el. Nem maradhatunk le róla, nem húzhatjuk le a rolót. Még Cincinnatiben vagyok, nem indulnak a gépek. Ez olyan elkeserítő. Itt vár rád a pulyka, meg a fa. Mit gondolsz, én hogy érzem magam? Itt ragadtam a reptéren, egy műanyag székben kell töltenem a karácsonyt, míg te a kandalló előtt ücsörögsz, drágám. Sajnálom, tudod csak, hiányzol. Kicsim, megtörölnéd a hátam? Kicsim? Hiányzol. Te is nekem. Szívem. Warren, nem hallak. Warren! Mit csinálsz te itt? Mikor kinyitod, kigyullad a lámpa, és aztán elalszik, mikor becsukod, mert automata. Tényleg? Tényleg? De sokan lettünk. Hé, Sarah, túl kevés a hely. Ezt hogy csináltad? A New Jersey Diák Olimpián, felemás korláton. Bronzérmet kaptam. Aranyat kellett volna. 35 éve nem havazott errefelé. Hihetetlen. Hogy csinálod? Végig hittél benne, hogy havazni fog. Így csinálom. Kicsim, most beszéltem a reptérrel, az anyád gépe késni fog a hó miatt. De édesem, hisz alig havazik. Itt, de Chicagóban elég rossz a helyzet. Azt mondták, kb. 3 órás lesz a késés. Várunk, vagy... Nem. Addig Pólával elugorhatnátok a smokingodért, és onnan kimehetnétek a reptérre. Rendben van. Gyere, Polka!
Hé, Stacy, menj el te Jimmel, én addig befejezem a templom Nem, díszítését. menj te! Én egy életre össze leszek zárva vele. Oké. Tökéletes. Joe, figyelj, nem tudom, hogy fogom Miguelt elvinni San Diegóba. Azt javasolják, hogy ne menjünk sehova. A döntés szerint 25-én enyém a gyerek. Tedd be a kocsiba és hozd ide. De ha most elindulunk, nem tudunk együtt vacsorázni, és a karácsony estét velem töltheti. Nem érdekel! 25-e az 25-e. Éjféltől az enyém. Ha 1 percet is késik, beperellek. Nem nézel tévét? A Sunset Boulevardról síelnek az emberek. Kösz szépen! Így akarod megakadályozni, hogy a fiam velem karácsonyozzon. Ülj be a kocsiba! A kocsiba? Na persze, a kocsiba. Arról az ócskavasról beszélsz, amit itt hagytál nekem, miközben a tiéd lett a furgon, a házunk és Jó, a ne 20 éves kezd. barátnőd a szilikon melleivel. A mi pénzünkből fizetted a melleit. Teszek a kocsira, teszek a házra, de ha elég pénzem lett volna egy jó ügyvédre, mint a tiéd, az egyik cici most az enyém lenne, érted? Veszélyes kocsiba ülni. Nem indulok el a gyerekkel, hívd az FBI-t, vagy Nekem jelents el. sokkal jobb ötletem van. Szépen beülök a furgonba, és elindulok hozzád a gyerekért. De előbb megkeresem a bírót, és elintézem, hogy 18 éves koráig ne láthassd a gyereket. Hello, Joey, Billy Grogan vagyok. Hey! Joey! Hello, Billy Grogan vagyok. Elnézést. Hey! Ön az? Igen, őt, Billy vagyok. Billy? Igen, és Joey-t keresem. Joey. Én vagyok Joey. Én vagyok. Maga Joey? Igen. Hú, imádom magától hallani. De nézze, a súgógép... Mondja újra. Hogy súgógép? Joey. Joey? Igen, szóval a súgógép. Én írom a szövegét. Itt írom be, és itt jön ki. Minden szó, amit mond, minden, ami a szájából kijön, vagyis majdnem. Én erre még nem is gondoltam. Ez a világ vége. Micsoda? A csapadék. Mi? Észrevettem, ilyen gyakran írom azt, hogy csapadék. Csapadék? Tudja miért? Amikor kimondja, összehúzza a bal szemét. Imádom a csapadékot. A csapadékot? Igen. Nézze, a súgógép nem állhat le, tehát... Nem. Amit csak akar. Bármit. Kösz. Bármit. Anya azt mondta, hogy vegyem ki a máját. Szerinted az hol van? Hát, azt hiszem, tudom, hogy hol lehet. Oké. Menni fog. Ez undorító. Egy pillanat. Egy pillanat. Igen. Mit csináljak vele? Paskold meg a fenekét, hogy felsírjon. Elnézést. Luke! Anya, hol vagy? Ez kész katasztrófa. Nem tudunk átmenni az autópályán, dugó van, itt a nagybátyád, az ikrek, mindenki, mind itt ragadtunk a hóban. És ha dugó van, legfeljebb késve érkeztek a karácsonyi vacsorára. És sushi lesz, a liba nagyon sokáig sül. Megsütöm én. Ne sértődj meg, drágám, a film vagy és szeretlek, de még egy sima szendvicset is elrontanál. Ugyan már, itt ez a csomó kaja. Megfőzöm. Nem így terveztük, Luke. Hagyd már abba! Le kell tennem, majd hívlak. Elakadtak. Majd, ha ideérnek, rendelünk valamit. Anya akart főzni. Ez volt a terv. Ó, igen, a terv. Dotti mindent eltervez, én sose tervezek. Azt gondoltam, én is főzhetnék. És miért nem főzöl? Mert anya szerint elszúrnám. És szerinted? Én még sose főztem. Na és? Jó lett volna. Mire ideérnek, minden kész lett volna. Meg minden. Akkor anya...
Tudod mit? Igazad van. Megcsinálom. Helyes. Miért ne sikerülne? Ez az. Jól van, lássuk. Ez vajon mire kellhet? Azt hiszem, fel kell vagdosni. A töltelékbe kell. És azt teszem a libába? Ne, be kell ismernem, nem megy. Igaza volt, igen. De utálom. Van egy kis borod? Csak mert megváltozott tudatállapotban, sokkal könnyebben mennek a dolgok. Apám, szakad a hó. Igen, halló? Nem, a 712-es Denveri járat érdekel. Igen, úgy volt, hogy... Igazán? Ó, értem. Igen, köszönöm. Van egy jó hírem és egy rossz. Kezd a rossz hírrel. A rossz hír az, hogy nincs jó hír. Bocsi. Egy gép se indul Denverből, a repterek lezárták. De jó úton megyünk. Azt hiszem, biztosan. Remélem. Most mit csináljunk, Polka? Nem tudom. Visszafordulunk. Elmondjuk Stacynek, hogy mi van. Istenem, nagyon csalódott lesz. Remélem visszatalálunk. Hé, és ha nem? Ha eltévedünk, és végül egymást kell megennünk, hogy életben maradjunk? Hát, legalább kevesebb esküvői vacsorát kell kifizetned. Mindennek megtalálod a jó oldalát. Ehhez értek. Járhatatlan az út. De ez csak egy kis hó. Egyszerűen nem hiszem el, hogy egy erős férfi ne tudna kijönni ide. Gyerünk! Sajnálom, nem tudjuk kivinni. Akkor tudja, mit nem fog megkapni tőlem. A pénzét. Szia! Sziasztok! Kicsim, elhoztam a Vissza smokingot. kell menned az oltárdészért. A virágos nem hajlandó kihozni a havazás miatt. Stacy, az utak járhatatlanok, alig tudtunk visszajönni. Igen. Kicsim, talán jobb lenne, ha elhalasztanánk. Micsoda? Oh, nem fogjuk elhalasztani. Ez csak egy kis havazás. Stacy. Majd eláll, ugye, Póla? Talán alább hagy. Igen, egész biztosan. Már egy csomó minden kész van. A templom feldíszítve, megvannak a virágok. A próba egy kicsit csúszni fog, de így több ideje lesz a zenészeknek gyakorolni. Mindjárt itt lesz. Nem biztos, hogy el tudnak jönni idáig. A hóesés el fog állni. Az utak jók lesznek. Minden úgy lesz, ahogy elterveztük. Kell még egy pár gyertya. Ha megjönnek a zenészek, elpróbáljuk a bejövetelemet. Igaza van. Eléri, amit akar. Vannak ilyen emberek, akik mindig elérik, amit akarnak, tudod? Mi többiek pedig csak úgy... Nem is tudom, csak úgy... Igen. Igen. Jól vagy, Polka? Elég a sodródásból, ideje evezni. Ezt nem hiszem el. Hé, Stace! Igazad volt, az egyik zenész most érkezett. A többiek itt vannak már, mert itt kéne lenniük. Muszáj volt otthagyni a kocsit. Te Póla vagy, igaz? Igen, ismerjük egymást. Nem egészen. Egyetem. Te a Moorhorra jártál, én a Burnhamre. Ugyanabba a kávézóba jártunk, Mario Anselmi. Te vagy a mennyasszony? Nem. Jaj, dehogy. Ó, remek. Mármint az is... Az se... Elnézést. Na de... Én mondtam. Megmondtam. Ő az, és a többiek? Azt hiszem, nem egy autóval jöttek. Kinyitom, hogy levegőzzön, árt neki a hideg. A többiek, ők telefonáltak? Igen. Nem jó hír. A hegedűs elakadt egy tömeges koccanásban. A brácsásunk meg eltűnt. Eltűnt? Ezt úgy érti, hogy... Eltűnt. Hát, nincs csodálatosabb a szólóbrácsa hangjánál. Ez cselló. Az még jobb. Még több gyertya kell. A bíró úr sajnos nincs benn. Elakadt a hóban. Muszáj megtudnom, hogy hol van. Az anyósa sofőrje vagyok, és nem értettem jól a címet. Rendben van magánától?
Bíró úr, emlékszik még rám? Joe McKinley vagyok. McKinley kontra McKinley. Igen. Meg akarom változtatni a gyermek elhelyezési megállapodást. Mr. McKinley. Nem alkalmas sem az idő, sem a hely. Nézze, bíró úr, nem tudom, tisztában van-e a helyzetemmel. Vannak gyerekei? Van egy fiam. Értem, jó, nekem is. Akkor tudja, hogy a legjobbat akarom neki, ugye? Velem kellene élnie, és egy fiúnak apa kell. Ez meg lehet, de itt és most semmit sem tehetek önért. Az a helyzet, hogy nagyon aggódom. A fia épségéért aggódik? Igen, bíró úr, az anyjánál nincs biztonságban. Értem. Ígyon egy kávét, Mr. McKinley. Én átnézem az ügyét. Hogy fog apu értem jönni, ha havazik? Nagy kocsija van, az a havon is megy. Miért nem jön át Melindával ide karácsonyozni? Már megbeszéltük, szívem. Minden családnak megvannak a maga szokásai, hagyományai. Ha megnősülsz, és gyerekeid lesznek, veled is így Én lesz. sose fogok megnősülni. Értem. Mi lenne, ha idén korán lenne a karácsonyi vacsora, ha? Kéred a kedvencedet? Sajtos hamburgert ketchuppal. Inkább olyan tésztát kérek, azt a zöldségeset. Pasta primavérát? Az az én kedvencem, nem a tiéd. Én is szeretem, csak ne legyen rajta túl sok zöldség, jó? Nem szeretem. Jó, rendben. Tudom, hogy régóta nem beszélgettem veled. Tudom, hogy káosz az életem. De erről nem a fiam tehet. Arra kérlek, hogy... Nagyon kérlek, hogy... Hello! Megijesztett. Elnézést. Jöjjön, jöjjön. Azt hittem, nincs itt senki. Rick atya vagyok. Bemenekültem a szél elől. Látogatóban jár nálunk. Igen. Sajnálom, hogy ilyen az idő. Nem tudom, mi lesz az éjféli misével. Ilyen időben mindenki inkább otthon marad. Pedig szép szertartás. Én nem vagyok katolikus. Az nem baj. Nos, megmutassam önnek a templomot. Az eredeti templomot 1840-ben építették a rabszolgáknak. A klán 1925-ben felgyújtotta az épületet. Ezek a miseruhák. Mind kézi munka. Gyönyörűek. Igen, azok. És azok... Az nagyon fontos, igaz? Micsoda? Hogy szép legyen, az nagyon fontos. A szépség igen. Az Úr iránti szeretetünket fejezi ki. De a szépség, mint a ruhák, csupán külsőség, nem igaz? Igaz, ez mind nagyon szép, de valójában teljesen üres, mert csak egy máz. Ez csak egy gyönyörű máz, mint az ólomüvegablakok, meg a sok freskó. Semmit sem oldanak meg, csak elfedik a fájdalmat. Attól, hogy itt jártam, semmi sem változik, nem igaz? Nem akar leülni? Beszélgessünk. Beszélni? Mire megyek vele? Mit tudhat meg rólam 10 percben? Egy órában? 23 év alatt? Ugyan, mit tudna meg rólam, ha leülnénk, együtt ennénk, nevetnénk, meghallgatnám a történeteit, maga is az enyémeket? 23 év! Egyetlen percben! Mit tudhat meg? Egy másik emberről mi marad meg a sok beszédből? Semmi sem. Nem marad más. Csak pár szép miseruha. Mi a baj? Miért ilyen dühös? Dühös? A legszívesebben
a legszívesebben porig rombolnám ezt a templomot. Elnézést. Ó, csak ezt ne. Ta-da-da-dám! Azt hiszem, állni kell hagyni egy ideig. De mennyi ideig? Hát, amíg meg nem sül. Rendben. És most? Mi következik? Figyelj, kettőnk közül az anyád a házias. Én még vizet se tudok forralni. Most is csak improvizálok. De azt hiszem, most a töltelék jön. Értem. Tudod, hogy kell megcsinálni? Csak Paul Newman töltelékét ismerem. A spagetti szószát szeretem. Nem tudtam, hogy tölteléket is árulnak. Mert nem árulnak. De az előbb azt mondtad... Ez házi recept. Elég rég volt már, de talán még emlékszem rá. A konyhája egészen picike volt. Persze ez még Joan előtt volt. Azt állítod, hogy ismerted Paul Newman-t? Dehogy. Nem mondanám, hogy ismertem. Emlékszem, nagy lángolás volt. De aztán másfelé sodródtunk. Ha jól értem, arra célzol, hogy lefeküdtél Paul Newman-nel? Nem. Helytelen dolog lenne homályos célzásokat tenni ilyesmire. Őszintén elmondanám, ha rákérdeznél. Így volt? Igen. Rendben. Ha jól emlékszem, kell hozzá hagyma, meg zeller, azt hiszem áfonya, és még egy kis bor. Úgy volt, hogy a Boccherini menüettet játsszák majd. Ez az a menüett, az én szólamom. És hol az egyszerű és mégis igézően gyönyörű dallam, ami a bevonulásomat kísérné? Most karambolozott az 5-ös úton. Elnézést. Jól van, Jim. Mondd meg a hosteszeknek, hogy a vendégekkel kapcsoltassák ki a mobiljaikat. Nem szeretném, hogyha a szertartás közepén megszólalna valamelyik. Most visszamegyek, és hogyha letettem, majd újra próbáljuk. Megvan a csellistánk, fagyási sérülései vannak, de rendbe jön, kórházba vitték. Egyikük se jön. Ki mondja meg a hírt az örök optimista királynőnknek? Az irodámban leszek, ha lelki segélyre lenne szükségük. Egyáltalán nem emlékszel rám az egyetemről? Nem, sajnálom, nem sok mindenre figyeltem, folyton tanultam meg ilyesmi. Tudom, emlékszem. Mindig magadban ücsörögtél egy könyvvel.
A hajadat feltűzted hátul egy ceruzával. Csak akkor hagytad abba az olvasást, ha a szemedbe hullott egy hajtincs. Annyira titokzatos voltál, és nagyon szexi. Te most kikezdtél velem? Nem, én... Igen. Most igen vagy nem? Nem tudom, nem szoktam ilyet csinálni, de te gyakran eszembe jutottál. Bántam, hogy annak idején nem mentem oda, és nem szólítottalak meg. Ezért elhatároztam, ha még egyszer találkozunk, oda megyek hozzád, és azt mondom, szia. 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 El kell intéznem, hogy Stacy anyja idejöjjön egy chartergéppel. Nála van Stacy fájtla, a nagyanyjától örökölte. Talán majd én... Nem tenném. Rendben. Tökéletes. Csak gyertyák világítanak majd a templomban. Gyönyörű lesz. Ez rengeteg zsír. A libákat vastag hájréteg védi a hidegben. Anyád mesélte, hogy író akarsz lenni. Írtál már valamit, amit el tudnék olvasni? Nem írok túl jól. Ezt ki mondta? Az anyád? Ezt épp az apám mondta. Ez volt az utolsó mondata, amikor kisétáltam az ajtón. Azt hittem, anyával élni egész más lesz. De az egyik volt a csöbör, a másik a vödör. Az emberek mindenfélét mondanak, ha félnek. Félni? Az apám? Mindene megvolt. Mi a csodától félt volna? Hogy azt mind elveszti. Akkor ezt most kijöntsem? Dehogy. Leszűrjük a zsírt, és felhasználjuk a barna mártáshoz. Eszembe jutott. A mártás, amit Marlontól tanultam. Marlontól? A szigeten voltunk. Te voltál Marlon Brando szigetén? Nem volt valami komfortos. Még lisztjük se volt. Így valami ízét használtunk, gyökeret. Most arról a Marlon Brandóról beszélünk? Hát én a színészről beszélek. Ott álltunk a tűznél, tűzhely nem volt. Én szórtam a mártásba az őrölt gyökeret, míg Marlon az emuzsírt kevergette. Az egyik szerepére készült. Ez volt a szöveg. Bárki lehetett volna belőlem. Lehettem volna bajnok. Mondtam neki, hogy ez így nem stimmel. Valahogy. Ez a szöveg az ő szájából nem hangzik valami jól. Marlon elgondolkodott, és azt kérdezte. Hát akkor mi legyen? Mire én? Címvédő. Jobb lenne az, hogy lehettem volna címvédő. És ez lett a szöveg. Igen, tudom. Az én szövegem volt. Lula néni, te színésznő voltál? Dehogy. Jó, egy kicsit színészkedtem. Belekóstoltam. De sok mindenbe belekóstoltam. Általában az ismeretlen nő voltam. Az ismeretlen nő? Számtalan kép jelent meg rólam magazinokban. Mindegyiken valami klubban voltam. Egy férfival, aki tüzet ad. A szöveg meg az volt. Richard Burton és egy ismeretlen nő. Vagy Andy Warhol. És egy ismeretlen nő. Annyira szerettem az ismeretlen nő szerepét. Erről én semmit sem tudtam. Mert a család soha nem beszélt róla. Minden családban van valaki, aki kilóg a sorból. Aki más, mint a többiek. Egyes családok ezt fel tudják dolgozni. Más családokat ez megriaszt. Rátelepszenek az emberre. Szeretik megmondani, hogy mit, hogyan csinálj. Ez mi? Ez az a kézirat, amin most dolgozom. Még senkinek se mutattam meg. Te főzöl, én olvasok. Tehát Marlon Brandóval is viszonyod volt? Jaj, dehogy. Akkoriban Harryvel voltam még. Kitalálom. Fondával. Kissingerrel
Oh. Fonda a következő évben volt, azt hiszem. Na menj már, menj! Itt a példánya kinyomtatva, ha bedöglene a súgógép. A szavai. Tessék? Végig gondoltam, amit mondott, hogy minden, ami a számból kijön, minden gondolatom, minden, amit a nézők gondolnak rólam, az a magáé. Nem én vagyok én maga vagyok. Maga én. Én ön vagyok. És ha igaza van, ha ez tényleg a világ vége, ez remek alkalom, hogy itt lehetek, remek. Tudja, mégsem vagyok vesztes. Nem, én igen. Mindenem megvolt a 80-as években. Ígéretes tehetség voltam. Mi történt? Drog, alkohol, szexbotrány? Bár úgy lett volna, de szép lassan csúsztam le. Most az időjárás csatornán felolvasok, és még ez se én vagyok, hanem maga. Én egy nagy nulla vagyok, ezt egy majom is meg tudná csinálni. De csak egy nagyon okos majom, amelyik olvas meg minden. Billy, idő van. Kösz. A helyszín Cincinnati, ahol a lehullott hó súlya alatt beomlott a repülőtér A-terminálja. Úgy tudjuk, halálos áldozat nem volt, sőt, sérültek sincsenek, ami hihetetlen látva, milyen állapotok uralkodnak. Margin! Szia! Épp most akartalak hívni. Hála az égnek, Warren. Halálra aggódtam magam, jól vagy? Igen. Még Cincinnati-ben vagyok, a repülőtéren. Úgy tűnik, egész éjjel itt leszek. Egyetlen utas sem maradhat, az épületet lezárják. Egész éjjel a Cincinnati reptéren? Igen. Azt reméltem, karácsony este már otthon lehetek veled, de hát sajnos ez van. A reptéren? Cincinnati-ben? Igen. Már mondtam. 4-szer mondtam neked, hogy Cincinnati-ben, a reptéren. Süket vagy? A város polgármestere azt mondta, a katasztrófa nem hátráltathatja a város légiközlekedését. Csak nagyon hülye. Margin! Halló? Nős vagy? Te szemétláda! Ne! Hurrá, befagyott, remek. Billy, mindenki magát keresi. Hová megy? Csak nem bírom tovább. Micsodát? Ezt, a semmit. Joey, abból élek, hogy felolvasok, csalok. Én egy műmájer vagyok. Magának kellene csinálnia, mert magát érdekli. Engem egyáltalán nem érdekel az időjárás, de maga imádja. A maga ügye. Önnek kéne csinálnia. És akkor csak így kisétál? Éppen mikor... Ilyen havazásra még nem volt példa a történelemben, és maga lelép. Nem teheti. Azt hittem, hogy maga... Ez nagyon fontos. Ugyan már, ez csak hó. A hó hat az emberek életére. Hajnalban, amikor adásban vagyok, az emberek vagy engem nézhetnek, vagy a telesopot. Kit érdekel? Billy, engem. Nekem számít. Miért? Ki maga? Megszállott időjós rajongó, aki summa cum laude végzett a meteorológus suliban? Joey! Billy! Folytatnunk kell! Gyere már! Elnézést, a bárpultost keresem. Bocsánat, nem láttam, hogy bejött. Én vagyok a pultos, a pincér, a séf, a londiner, a zongorista, a kertész. Mrs. Carven, nem igaz? A szobámban nincsen pohár. Lőttek az 5 csillagunknak.
Tudja, a rádiós hittérítők szerint azért havazik, mert itt a világ vége. Nos, szerintem, ha itt a világ vége, abszolút normális, ha megiszunk egy pohár pezsgőt, bár amúgy elég ritkán iszom. Nem, én köszönöm, de... Ugyan már, csak egy pohárral. A világ végére. A világ végére. Nem játszana inkább valami mást? Nem szereti a karácsonyi dalokat? Én még nem találkoztam olyan emberrel, aki ne szeretné ezeket. Én csak... nem akarom hallani. Én mindent szeretek a karácsonyban. A dalokat, a karácsonyfát, a sütiket. Ó, és a filmeket. Azok a régi filmek, mint például a Fehér Karácsony. Imádom, amikor a végén kinyitják az ajtót, és ott az a nagy fa, meg az a sok hó. Műhó. Annyira műnek tűnik az egész. A férjem Howard sosem mondta meg azt a filmet, sose értettem. Mintha nem tudta volna pontosan, mi lesz a vége. Hogy Bing összejön Rosemaryvel, hogy a Generals fogadót megmentik, Nanát megmentik. Ez egy mese az Isten szerelmére. Mind boldogan élnek, amíg meg nem halnak. A hamis hóban. Én bírom a műhót. Ezért szeretem azokat a filmeket. Elmerül bennük az ember, de közben végig ott motoszkál az agyában, hogy ez nem igaz. Hogy ezt valaki megcsinálta. Olyan, mint egy ajándék. Valószínűleg bírnám a férjét. Olyan fickó lehet, aki bírja az ilyesmit. Olyan volt. De most már nem él. Meghalt tavaly karácsonykor. Részvétemén várható volt? Hogy várható volt-e? Valóban nem gondoltam, hogy örökké fog élni. Elnézést, ostoba kérdés volt. Azok a közhelyek. Mennyi van? Teljes életet élt. Így akart volna elmenni. Ó, és a kedvencem legalább nem szenvedett. Hát, ő nem szenvedett. Hogy a kérdésére válaszoljak, számítottam rá, hogy meg fog halni egyszer. De arra nem, hogy aznap. Kérem, játszom valami karácsonyi dalt. Ezt ismerem. Ugye, hallod az utcán? Tudja, mire nem számít az ember? Arra, hogy azután érzi magát. Boldogok vagyunk, boldogok, mikor lecsendesednek a dolgok. És rádöbben, hogy az a személy nincs többé. Valóra váltjuk minden álmunk. Jaj, tudja, Howard ezt imádta volna. Az egész világ csupa hó. Fehér karácsony. Nagyon szerette. De tudja, mi a vicces ebben? Azért jöttem ide, mert olyan helyet kerestem, ahol biztosan nem fog havazni. Mert tudtam, hogy azt nem bírnám ki. De havazott. És kibírta. Tudom, hogy ez is csak egy közhely, de talán az ő műve. A férjé, Howardé. Lehet, hogy ő csinálta. Hogy így mondja el önnek, hogy nem lesz semmi baj.
Mire gondol? Nagyon jó lehet, hogyha ennyire szereti valaki. Annyira, hogy még odátról is hóval borítja be a világot a maga kedvéért. Csodás ajándék. De lehet, hogy maga volt. Én? Igen, talán a maga műve. Talán mindennél jobban vágyott arra, hogy újra vele legyen. És ezért borította be hóval az egész világot. Köszönöm. A pezsgőt is. Nem visz fel poharat? Azt mondtad, apa 2 óra alatt ideér, de még mindig nincs itt. Mindjárt jön. És mi van, ha karambolozott? Biztos, hogy jól van. És ha mégsem? És ha meghalt? Örülnél neki, igaz? Mi? Hogy mondhatsz ilyet? Nekem nem kell a hülye karácsony, ha engem meg se kérdezett. Ne csináld ezt! Ne hibáztasd! Nem tehet róla! Akkor ki tehet róla? Senki sem tehet róla, Miguel! Olyan nincs! Te mondtad, mikor eltörtem a zöld vázádat, és hazudtam. Azt mondtad, a vázák nem esnek le az asztalról, és nem törnek el maguktól. Érted, anya? Megnézhetem azt a hülye filmet. Igen. És ne beszélj csúnyán! Jó! Sose fog elállni az a havazás. Igen, de nézze, bíró úr, már úton kéne lennem. Nem félti a fiát? Tudja, ilyen havazásban elindulni... Bíró úr, mondtam már, intézkedjen, hadd mehessek a fiamért. Szintén, Mr. McKinley, semmi olyasmit nem látok, ami arra utalna, hogy a neje veszélyezteti a gyereket. A nejem pártját fogja? A feministák pénzelték a megválasztását? Nem, én csak azt látom, hogy egy nőt, akit rosszul képviselt az ügyvédje, belekényszerítettek egy olyan megállapodást... Felülbírálja a megállapodást, vagy egy életre kikészítsem? Ó, Mr. McKinley, amint lehet, felül fogom bírálni a megállapodásukat. Nagyon örülök. Meg akarom szüntetni a közös felügyeletet, a gyereküket pedig a feleségénél fogom elhelyezni. Természetesen ön rendszeresen látogathatja. De a hivatalos végzésig azt akarom, hogy a gyerek maradjon ott, ahol van, különben megvádolom a bíróság megsértésével. Hogy mivel? Milyen bíróságéval? Egy kávézóban vagyunk, a pincért sértettem meg? Fiatal koromban én is ebben a cipőben jártam. Elváltam és elvettem az anyjától a fiamat. Nem szeretetből, nem azért, mert törődtem vele, büszkeségből, hogy én nyerjek. A fiam ennyi volt számomra. Egy trófea. De a megnyert dolgokkal az a gond, hogy elveszíthetjük őket. Menjen haza, Mr. McKinley. Ezzel még nincs vége. Ha elveszi a fiamat, beperelem. Boldog karácsonyt! Ja. Forduljon fel! Kérek még egyet. Duplát kérek, végül is karácsony van. Hé, hová viszik a kocsimat? Nem vihetik el! Mondom, kifizetem a büntetést! Nem vigyék már el a kocsimat, álljanak meg! Most... Ezt nem hiszem, mit fogok most csinálni? Cappuccinót mindenkinek! Én állom! Ezt nézd meg! Hihetetlen! Sikerült! Sikerült! Az anyám totál ki fog bukni. Alig várom, hogy a torkának adjon a szó, meg ez az isteni finom karácsonyi liba! A libád, anya! A libád! Ki hinné, hogy egy ilyen üres szívből ilyen erős szavak szöknek szárba? Az anyám meg az apám folyton azt hajtogatta. Ezt ne csináld, azt ne csináld. Ezt nem tudod, azt nem tudod. Hát tudtam, megcsináltam. Képzeld, milyen képet fog vágni anya, mikor ezt meglátja. Képzeld, Dottie Lafferty, a fiad, mégsem a falu bolondja. Boldog vagyok. Mia? Hová tűntél? Hol a liba? Lula néni!
Lula néni! Hova viszed a libát? Fel a tetőre? Olyan, mint a bor. Levegő kell neki? Fiam, beszélnünk kell. Tedd le azt a libát! És könyörgök, gyere le onnan! Bízzál bennem, Luke! Elmondom, mi lesz. Szétforgácsolod az energiáid. Szedd össze magad! A segítségemre van szükséged. Neked meg orvosi segítség kell! Gyere le! Gyere már le! Nézzük meg, tud-e repülni még ez a jó? Lula, ne! Esküdj meg mindenre, ami szent. Hogy fenntartások nélkül megteszed, amit kérek tőled. Vagy a liba repül. Ne, a libát, ne! Összekeverték a rendeléseket, egy másik vőlegény nadrágját kaptam. Nem tudtam, hogy törpapa is nősül. Jól nézel ki. Köszönöm. Rágondoltam. Megfagyok. Tessék. Tessék. Ne, figyelj, Jim, ez őrület. Mondd meg neki, hogy elhalasztjátok az esküvőt. De nem olyan könnyű beszélni vele, nem olyan, mint te. Figyelj, Póla, segítened kell. Nem, azt nem, túl sokat kérsz tőlem. Miért? A legjobb barátnőd. Igen, de én akkor se fogom rábeszélni, hogy halassza el az esküvőtöket. Miért nem? Mert ez a ti esküvőtök. És? A ti esküvőtök, a tiéd és Stacyé. Jó, csak annyit kérek. A tiétek, és nem az enyém, ahogy kellene. Ezt hogy érted? Szólok neki. Nem tudom. Honnan tudná? A sok hó az agyára ment. Nem is tudtam. Hópszichózis. Hogy lettél ilyen vak? Valentin nap. Akkor lehetne az esküvő. Azt állítod, hogy... Februárban csodás a környék. Azt hittem majd... Addigra meg lesz a nadrágod. És még mindig? Nem tudom. Nem tudja. Az tök olyan, mint a nem olyan. De igen, olyan. Hagyjátok abba mindketten. Hagyd abba! És én is. Jim, kellene a fájtlam. Jó, de... Stace, az anyád Houstonban ragadt. Az nem lehet. Nála van a fájtlam. Csupa csipke, hópehely mintával. Nincs repülőjárat. Hát, akkor neked kell érte menni. Kocsival. Houstonba? Ha egyszer ott van bútuskám. Na jó, elég, Stace. Figyelj ide, tudom, hogy ez mindennél fontosabb neked, hogy nagyon akarod, de az utak járhatatlanok. Ilyenkor senki nem megy sehová. Az anyád nem tud idejönni, a hó ellen semmit sem tehet. Azt hiszed, nem tudom, hogy mi folyik itt? Ez a te műved. Micsoda? Te akartad. Ezt kívántad. Hogy essen a hó az esküvőn, hogy elhalasszuk, és te mehess hozzá Jimhez. Tényleg? A hó így konkrétan nem volt benne. Mindig féltékeny voltál rám és Jimre, ezért tönkreteszed az esküvőm. A te esküvőd, a te születésnapod, a te banketted. Elegem van már a te dolgaidból. Az életem. De tudod mit? Elég. Nem sodródom tovább, evezni fogok. Lehet, hogy a te esküvőd, de az én nagy pillanatom, az én hóviharom, az én életem. Ott megy az ara, itt jön Póla! Jim, küld el, jó? De Stace, hiszen havazik én... Ennyit tudsz csak mondani. Álljatok meg! Figyelj, nem kell lemondanotok az esküvőt. Itt a mennyasszony és a vőlegény, itt a templom, pap is van, torta is van. Pólával mi leszünk a tanúk? Mit szólsz hozzá, Póla? Te meg én. Én meg Póla. Hogy hangzik? Én nem tudom. Figyelj, ez is olyan vicces, romantikus sztori lesz, amin még évek múlva is nevettek. Semmi okot sincs arra, hogy ne menj hozzá Jimhez. Mi? Miért mennék hozzá? Miért mennék hozzá valakihez, aki képtelen megadni, amit akarok? Vendégeket akarok, a fájtlamat akarom és virágokat. Karácsony este akartam az oltár elé vonulni egy gyertyákkal bevilágított templomban, miközben kínhavazik, és az egyszerű, de mégis ígézően gyönyörű Boccherini menüet szól! Menjek hozzád! Ugye csak viccelsz? Stacy! Jim! Póla! Állj! Él az útból, hülye kacsák!
hajtson! Utálom a havat, elállhatna már! Istenem, Jim, nagyon-nagyon sajnálom. Nézz körül. Megállás nélkül havazik. Mindent befed a hó, azt se lehet tudni, mi micsoda. Stacy is olyan, mint ez a hóvihar. Egyszer csak megérkezik, és mindent beborít. Betemet, hogy a végén már alig kapsz levegőt, de... Istenem, végre lélegzem. Annyira megkönnyebbültem, mint a rágó reklámban. Jim! Pihenned kellene. Nem Stacyt szerettem. Nem őt szerettem, hanem téged. Végig te voltál az. Gyere hozzám, Póla! Mi? Gyere hozzám! Várjunk csak! Figyelj csak, azóta szerelmes vagyok beléd, hogy először megláttalak a kávézóban. Akkor nem volt messze megmondani, de most már nem félek, Póla. Adj egy esélyt nekem. Ez csak vicc, ugye? Nem, ez egyáltalán nem vicc. Gyere! Nyugi, csak 5 emelet magas. 7. 3 felett, nem tök mindegy. Jól van. Itt vagyok. Megfagyok, és nagyon félek. Az jó. Az jó, ha félsz, felerősíti az érzékelést. Sokkal tisztában látsz mindent. Figyelj, nem voltam jó színésznő. Nem voltam jó táncos. Nem igazán értek semmihez. De egy valamihez értek. Felismerem az igazi tehetséget. És Luke, te tehetséges vagy. Tényleg? Tényleg? Hát ezt így még senki sem mondta nekem. Azért, mert olyan sokáig magadba rejtetted a tehetségedet. De most már itt az ideje, hogy a felszínre hozd. Mindegy, mekkora fájdalommal jár. Dobj el mindent, ami visszatart, és... De hogy csináljam? Dobd le a libát a tetőről. Hát ez a karácsonyi liba. Nem lehet. De igen. Nem fontos, mit gondol az anyád, csak ha te annak tartod. De én sütöttem. Vannak libák, amikből karácsonyi vacsora lesz, és vannak, amik szabadon szállnak. Luke, te melyik liba akarsz lenni? Én... Hadd repüljön! Luke! Szépen repült. Megértem, hogyha mérges vagy rám. Tudom. Mert tudod, igazad volt. Az apád meg én sok mindent rosszul csináltunk. És igen, néha a felnőttek is eltörnek dolgokat.
Az apád is elkövetett néhány hibát, és én is hibáztam. Figyelj, hallgass ide. Nagyon sajnálom, hogy ezzel megbántottunk téged. Érted? De van valami, ami nagyon jó, hogy van nekünk. Én? Igen. Mindketten szeretünk. Nagyon szeretünk téged. És örökké? Igen, örökké. Örökké szeretni fogunk téged. Érted? Na, gyere ide. Elállt a havazás. Van sonkás sajtos? Vagy sajtos sonkás? Joey, én nem tudom, mit mondhatnék, vagy tehetnék. Jó estét, Billy Grogan vagyok, ez az Időjárás csatorna. Végtelenül érzéketlen, hülye barom vagyok. És bocsánatot kérek azért, hogy a haragomat magán töltöttem ki, és úgy beszéltem magával, mint egy hülyével. Egész mostanáig nem vettem észre, milyen helyes és kedves. És még azt szeretném mondani, hogy végig gondoltam, amit mondott, hogy magának számítok, és szeretném, ha tudná, hogy ha maga az egyetlen, nekem mától az is elég. Improvizált. Ideje volt. Hé, gyertek gyerekek, ezt látnotok kell! Egy Seattle-i csatornán megy. Úgy tűnik, napjainkban is történnek még csodák. Seattle-ből jelentkezem Brenda Wyatt-tel. Nem sokon múlott az élete. Elmesélni, hogy mi történt? Közel lakom a szüleimhez. Tudja, az a hagyomány évek óta, hogy nálunk esszük meg a vacsorát. Aztán a szüleimnél van az ajándékbontás. Este az Időjárás csatornára kapcsoltam, és Billy Grogan mondta, hogy Seattle-ben mindenki maradjon otthon. Így otthon maradtunk. Mindenki nagyon dühös volt, de én Billyre hallgattam. 1 óra múlva telefonáltak a tűzoltók. A szüleim háza beomlott. A hósúlya alatt. Nagyon öreg ház volt. Összeomlott. Ha ott lettünk volna, amikor összedőlt, mindannyian, az egész családom oda veszett volna. Csak szeretném megköszönni Mr. Grogan, ha ezt nézi. Köszönöm, hogy élünk. Fantasztikus történet. Egy igazi karácsonyi csoda. Billy, nyomás a kocsiba. Élőben jelentkezel a reptérről. Rendben. Amilyen hirtelen kezdődött, olyan hirtelen el is múlt az évszázad vihara, fehér hótakarót hagyva maga után. Egyesekre most rengeteg munka vár, hogy visszatereljék a dolgokat a normális kerékvágásba. Mások olyasmit tehetnek, amire még sose volt lehetőségük. A tudósok évekig el fognak még vitatkozni arról, mi okozta a vihart. A klímaváltozás, a globális felmelegedés, a bolygók mozgása, ki tudja. Talán túl sokan énekelték a Fehér Karácsony című dalt. Lehet, hogy mindezt az a sok százezer ember idézte elő, aki Fehér Karácsonyt akart. Billy Grogan vagyok a Baltimore-i Washington repülőtérről élőben. Váljanak valóra karácsonyi kívánságaik. Ennyi volt. Mindenkinek köszönöm, boldog karácsonyt! Hey Kirk, bedobunk egy tojáslikört, mielőtt elmész? Kösz, időjósom, de tudod, karácsony van, együtt a család, stb. Viszlát holnap a stúdióban, rendben? Oké, boldog karácsonyt. És ho! Hé, hogy nem a pincében van? Minden rendben? Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt!
Egy italt? Minimum. Gyere. Egy pohár sört legyen szíves. A vendégem. Mi az alkalom? Viccel? Nem nézett tévét? Az évszázad vihara. Egy járat se indult. Mindenki itt ragadt a reptéren. Ez a legkevesebb boldog Használhatnám a telefont, gyors leszek. Parancsoljon. Kösz. Igen? Margie, szia! Szívem, én vagyok. Figyelj, bocs, hogy csak most hívtam. Warren, mondja gyorsan, már az ajtóban voltam. Hova indultál? A repülőtérre. Minek? Mondtam, hogy nem tudok hazamenni, még Cincinnati-ben vagyok. Cincinnati-ben vagy, tudom. 4-szer elmondtad, de most éppen nem eléd megyek a reptérre, hanem elutazom. Hova utazol? Nem is tudom. Először Párizsba. Párizsba? Mi a fenének? Vakációzni, csak én, a hitelkártyáink és a spórolt pénzünk. Ó, tartsd egy kicsit. Ó, Mr. Nesvik, vissza kellene jönnie. A hitelkártyáját letiltották. Micsoda? Margin, azt mondják, a kártyám le van tiltva, és... Ez mi? Katasztrófa! Beomlott egy reptéri terminál. Ma reggel történt. Kiürítették a repteret. Legalább egy hónapig zárva lesz. Hol? Cincinnati-ben. Margin, ott vagy még? Képzel csak, Warren, telefonáltak a bankból. Valaki a te hitelkártyáddal jelentkezett be egy baltimore-i hotelba. Mivel én itt vagyok, te meg Cincinnati-ben. Mondtam, hogy a kártyát ellopták. Margin, ezt nem teheted velem, nincs nálam készpénz. A kártyám nélkül nem tudok hazamenni. Figyelj, szívem, figyelj. Tudom, hogy gyenge vagyok. Hibáztam, de már megbántam. Margin, nem hagyhatsz magamra, ez maga a pokol! Nem, Warren, az Baltimore, csak olyan, mint a pokol. Au revoir és boldog karácsonyt, te hazug disznó. Egy kis adományon rászorulóknak... Megbolondult! És most mi lett a vége? Újra összekerültek? Igen. És boldogan éltek, míg meg nem haltak. Tudom, hogy te voltál. Nem tudom, hogy csináltad, de tudom, hogy te voltál. Nem érted? Gimiskorunk óta barátok vagyunk. Nem én voltam, aki elhagyta. Nem én jegyeztem el a legjobb barátnőjét. Már mondtam, sose szerettem Stacyt, Willy, hibáztam. És erre mikor jöttél rá? Mikor kirúgott és megszökött a traktorossal? Póla, tudom, hogy őrült vagyok, de amikor beléptem és megláttalak, rögtön tudtam. Mit tudtál, hogy bolondok házában a helyed? Figyelj, Einstein! Ha nem lett volna ez a hóvihar, már rég a jégkirálynő férje lennél. Nem is ismered Pólát, azt se tudod, mire vágyik, igaz, Póla? Póla! Így egészen más minden. De még mennyire? Póla! Jól vagy? Szükséged van valamire? Bármit megkapsz! Soha az életben nem menne hozzá egy ilyen pólyátszához, mint te. Megkérdi a férjem, azt mondom, még nem. De ha úgyis itt a lelkész, miért is ne? Kézen fogva állunk a tűznél, hogy ne fázzunk. The things are afraid, the plan that we made, walk in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman. A kínai nem volt nyitva, ezért jobb hiány etióp kaját hoztam. Etiópot? Mi ez, sült gazella? Luke, mondtam, hogy... Boldog karácsonyt, anya! Annyira örülök, hogy itt vagy.
Mi? Annyira jó. Szeretlek, anya. Én is szeretlek. Hozok valamit inni. Ez dupla lesz, anyáé. Egy kis apróság neked. Karácsonyra. Lula néni, nem kellett volna, igazán. Ja, de igen. Már így is annyit segítettél, nélküled nem tudtam volna összehozni ezt a vacsorát. Ó, dehogy nem. Csak egy kis lökés kellett. És abban jó vagyok. Ez elég lesz egy évre? Igen, akár 5-re is. De cserébe, ha már híres író leszel, le akarom fényképeztetni magam veled. Én és az ismeretlen nő. Aha, pontosan. Megengedheted ezt magadnak? Ó, persze, persze. Donald adott pár remek befektetési tippet. Trump? A kacsa? Halló? Szia, apa. Luke? Igen. Remélem nem túl későn hívlak. Nem, semmi gond. Itt még korán van ilyenkor. Jól vagy? Igen. Remekül. Nem is tudom, miért hívtalak, apa. Hát tudod, ez vicces. Ma találkoztam valakivel, és erről eszembe jutottál. Elakadtam, tudod, a hóviharban. Igen, nagy vihar volt. És ez a havazás eszembe juttatta, hogy túl sok karácsonyt töltöttünk egymástól távol. Igen, arra gondoltam, hogy oda repülhetnék szilveszterkor. Szóval eljönnél hozzám? Nagyon szívesen. Örülök. Hát remélem eljössz. Luke! Tessék. Boldog karácsonyt, fiam. Boldog karácsonyt. Szóval karácsony este, aztán alvás, aztán jön a télapó. Most az alvás jön, igaz? Szívem, apu nem tud eljönni, érted, de ugye nem leszel ezért szomorú? Nem. Úgy tűnik, 2-esben töltjük a karácsony reggelt. A télapó biztos nagyon-nagyon örül neki. Igazán, és miért? Mert nem kell megkeresnie, itthon vagyok. Igen, itthon vagy. We'll conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made, walking in a winter wonderland. Luke Tillma Pulitzer-díjas író és egy ismeretlen nő.